Üdvözlöm a hallgatókat a Kibeszélt Klasszikusok podcastben. A mai adásban az Árkádia per lezárásáról, Kazinczy Ferenc és Fazekas Mihály megoldatlan konfliktusáról lesz szó. Ezt az adást YouTube-on, illetve Instagramon, TikTokon is meg fogjátok találni, rövid és hosszú formátumban is. A mai adásban a magyar irodalomtörténet egyik leghíresebb, legfurcsább és talán a legviccesebb félreértésén alapuló vitájának, az Árkádia pernek az utolsó szakaszát járjuk körül. Főként arról lesz szó, hogy milyen befejezést is kaphatott volna ez a vita. Először is képzeljük el az 1805-ös évet. Debrecenben elhunyt a korszak egyik legnagyobb zsenie, Csokonai Vitéz Mihály. Gyász után nem sokkal, 1806-ban Kazinczy Ferenc, a nyelvújítás vezére egy nemes gesztussal javaslatot tesz a költő sírfeliratára. Et in Arcadia ego, azaz Árkádiában éltem én is. Kazinczy szemében az Árkádia a görög mitológia egy idilli költői tája volt, a boldogság és a művészet hona, de a debreceni civis intelligencia ezt valahogy máshogy értelmezte. Számukra ez Árkádia egy kopár, sziklás vidék volt, ahol legfeljebb a marhák érezhették jól magukat. Úgy vélték, Kazinczy le akarta marházni a debrecenieket, és magát Csokonait is, aki, ne felejtsük el, nemrég hunyt el. Ami egy ártatlan latin idézetnek indult, abból egy országos méretű, évekig tartó irodalmi háború, egy igazi penneháború lett 1805 és 1807 között. És hogyan is végződött ez a különös háború? Nos, nem igazán egy békekötéssel, hanem inkább egy furcsa, majdnem találkozással, ami végül is lezárja az Árkádia pert, de nem teljesen úgy, ahogy azt mi gondolnánk. 1807-ben járunk, Kazinczy a széphalmi költő, aki éveken át vívta a tolcsatáit a debreceniekkel, megérkezik személyesen is a városunkban. Ebben az adásban Petra és Loretta fejti ki véleményét arról, hogy mi is történhetett volna ezen a találkozón. Békülés, vagy esetleg további konfliktusok? Még előtte megkérdezném, hogy nektek mi keltette fel a figyelmeteket ezzel a vitával kapcsolatban, illetve miért gondoljátok érdekesnek, és egyúttal köszöntelek is titeket az adásban. Én is köszöntöm a hallgatókat, és köszönöm a meghívást, nagy megtiszteltetés számomra, hogy részese lehetek ennek az adásnak. Mindig is nagyon-nagyon közel állt hozzám az irodalom, ezért az Árkádia per már első hallásra megragadott. Ez az irodalmi vita szerintem tökéletesen megmutatja, mennyi minden múlhat egy félreértésem. Egy rosszul értelmezett mondat, vagy egy elhamarkodott reakció, és már is kibontakozik egy konfliktus. Ami azonban talán még inkább megfogott benne az, hogy mennyire élőképet ad az akkori irodalmi életről. Az a világ, amelyet ma már hajlamosak vagyunk egy távoli, klasszikus egészként szemlélni, valójában egy pezsgő és vitákkal teli közeg volt, ahol az írók folyamatosan reagáltak egymásra, és akár nem riadtak vissza az éles kritikáktól sem. Köszönöm a meghívást, örülök, hogy itt lehetek. A kérdésedre válaszolva, hasonlóan Lorettához, nekem azért vált érdekessé ez a per, mert egy olyan félreértésen alapszik minden, amit nagyon egyszerűen tisztázni lehetett volna a legelején. Két erős nézőpont találkozik, és két olyan ember, akik mindvégig kitartanak az igazuk mellett. Ironikus, hogy pont a nyelvújítás idején a legfontosabb dolog a kommunikáció hiányzott, de empátia terén is lett volna mit tanulniuk. Bemutatják, hogy az emberek sokszor mennyire hajlamosak elbeszélni egymás mellett, és hogy a kommunikáció során nem is igazán a beszéd, leginkább a megértés a kulcs. Ez fogott meg benne. Én is érdekesnek tartom, és kissé nevetségesnek is, hogy lényegében országos hírnevet kapott egy olyan vita, ami egy félreértés miatt alakult ki. De térjünk is át a mai adásunk fő témájára. Loretta, szerinted mi történt volna, ha mégis megtörténik ez a találkozó Debrecenben? Az Árkádia per legfőbb kérdése az volt, hogy mi lehetett Kazinczy célja a sírfelirattal. Fazekas eldöntötte, hogy Kazinczy igenis rossz indulatból javasolta az Árkádiában éltem én is idézetet. Azonban ez a vita nem csak a sírfeliratról szól, hanem arról, hogy két teljesen más világkép ütközött. Kazinczy a pesti és külföldi műveltséget,
azaz az új európai stílust képviselte, míg a debreceniek a helyi hagyományokat és a népi gyökereket védték. A per tulajdonképpen egy hatalmi harc volt azért, hogy kihatározza meg a magyar kultúra jövőjét. A modern elit vagy a hagyományőrző vidéki értelmiség. Kazinczy és Fazekas is a saját igazát hajtogatta. Levelezéseik alapján mind a ketten elég indulatosan és határozottan védték a saját elveiket, így én úgy gondolom, találkozásuk alatt sem tudtak volna megegyezni. Egyetértek abban, hogy Kazinczy és Fazekas vitáját meghatározta az eltérő felfogás. Hát ugye Kazinczy a tudós szerepében tetszelgett, míg Fazekas inkább a népi kultúrához és a gyakorlatiasabb gondolkodáshoz állt közelebb. Mindketten zseniálisak voltak a maguk módján, de más utakat jártak. Ugye itt fontos megemlíteni, hogy Kazinczy és Fazekas barátok voltak, így valószínűleg nem szándékosan akarták egymást megbántani. Szerintem a konfliktus kiinduló pontja, hogy ez a barátság tele volt feszültséggel. A per lehetett egyfajta kibeszélés is, ahol az eltérő irodalomfelfogás miatt felgyülemlett feszültséget próbálták rendezni, sikertelenül. Ez a találkozó lehetőséget adott volna, hogy megoldást találjanak ezekre a problémákra. Szerintem ezt a konfliktust csak is akkor tudták volna megoldani, ha nyugodtan és empatikusan tudtak volna beszélgetni, de a levelezések miatt ez a nézeteltérés már sokkal, de sokkal személyesebbé vált. Az indulatok még jobban elszabadultak volna, csak a saját igazukat hajtogatták volna. Emellett abban is biztos vagyok, hogy Csokonai munkásságáról is szó esett volna. Fazekas vitte volna a nagy debreceni költőnket, míg Kazinczy, bár elismerte volna nagyságát és tehetségét, bírálta volna stílusát. Mivel ebben sem értettek teljesen egyet, valószínűleg ez is tovább növelte volna a feszültséget. Hát talán a találkozások során rájöttek volna arra, hogy a személyeskedés eltereli a figyelmet Csokonairól. Ugye a vita azért indult el, mert mindketten máshogyan akarták kifejezni a tiszteletüket a költő iránt, és úgy gondolom, hogy Fazekas rájött volna arra, hogy Kazinczy is elismeri Csokonait, mint tehetséges, nagy debreceni költőt, így tényleg nem bántásnak szánta az Árkádia elnevezést. Neki ez a költészet otthonát jelentette, nem tudhatta, hogy a debreceniek ezt sértésnek fogják venni. Illetve ne felejtsük el, hogy ő volt a nyelvújítás vezére, így nem feltétlenül bűn az, hogy változtatni szeretett volna Csokonai maradébb stílusán. Az önmagában kétségtelen, hogy Kazinczy volt a nyelvújítás vezére, viszont én úgy gondolom, nem feltétlenül volt joga Csokonai költészetét meghamisítani. Ahogy azt korábban is elmondtuk, ők ketten teljesen más világot képviseltek. Azzal, hogy Kazinczy kijavítsa Csokonai műveit, tulajdonképpen eltünteti azokat a sajátosságokat, amik Csokonaira voltak jellemzőek. A játékosságot és sokszor a szabálytalanságot. Így elkészül a Kazinczy-féle változat, ezzel pedig torzulhat az eredeti jelentés, és eltűnik a korszak sajátossága is. Ezzel szerintem Kazinczy átlépett egy határt, és megsértette a szerzői önállóságot. Utolsó témánk pedig, hogy akkor szerintetek maradt egyáltalán barátság a költők között, vagy ez teljesen megszűnt? Szerintem nagyon fontos megemlíteni azt a momentumát a pernek, amikor Fazekas egy gúnyos hasonlattal érzékelteti Kazinczy túlérzékenységét és sértődékenységét. A Debrecen védelme című írásában arról ír, hogy egyesek indokolatlanul támadnak és megsértődnek. Ezt egy idevaló ember példájával fejti ki, aki minden köhintést személyes sértésnek vett, és emiatt az egész város szidalmazta. Magyarul, bár Kazinczy ezt először nem teljesen értette, futóbolondnak nevezte. Ha erre rájött volna, biztos vagyok benne, hogy ezt a jelzőt hatalmas sértésnek vette volna, és csak még tovább feszültek volna az indulatok. Hát ugye ez a per nagy port kavart, de Kazinczy és Fazekas később is tartották egymással a kapcsolatot, ami ugye arra utal, hogy a vita ellenére sem szakadt meg teljesen a barátságuk. És ez szerintetek tényleg egy őszinte barátság volt? Kazinczy részéről ez akár egy taktikus döntés is lehetett. Mivel a nyelvújítást levelezéseivel irányította, fontos volt neki, hogy minél több íróval legyen kapcsolata. Ezáltal információkat szerezhetett, kéziratokhoz juthatott hozzá, vagy akár a saját gondolatait a nyelvújítással kapcsolatban több körbe eljuttathatta. Ezért szerintem lehetséges az, hogy Kazinczy meg akarta tartani Fazekas barátjaként, de valós békülésre nem biztos, hogy sor került.
Fazekasnak nem voltak világmegváltó írói ambíciói, és nem vágyott a dicsőség fényére vagy irodalmi vezérszerepre. Számára a költészet inkább egyfajta baráti gesztus volt, mintsem karrierépítő eszköz. Amikor kiállt Csokonai mellett az Árkádia perben, nem azt nézte, hogy ezzel milyen pozíciót veszít el a Kazinczy-féle körökben, hanem a régi barát emléke és a debreceni közösség iránti hűség vezérelte. Ez a fajta önzetlenség és a hírnév iránti közömbösség teszi az ő alakját annyira emberivé ebben a vitában. Ő nem a hírnévért, hanem a barátjáért és a szülővárosáért harcolt. Nos, nagyon érdekes gondolatokat hallhattunk a mai adásban, én úgy gondolom. Köszönjük a figyelmet, én Dóri voltam, és találkozunk a következő adásunkban. Sziasztok! Köszi a meghívást, sziasztok! Sziasztok!